Sziasztok, üdv újra a csatornán, és ezzel hivatalosan is elindult a nyári szüneti városépítő sorozat. Az elkövetkező hetekben minden hétfőn egy új város alapjait rakjuk le, különböző stílusú region packs-es csomagokat felhasználva. Minden részben egy domináns építészeti stílus kerül fókuszba, ma például a francia, és köré építjük fel az egész várost. Ami szerintem különösen jó ebben a sorozatban, hogy minden rész önállóan is élvezhető, nincs folyamatos történetszál, így bármikor be lehet csatlakozni, és csak azt nézed meg, ami éppen érdekel. Nem csak az építkezés folyamatát mutatom meg, hanem közben mesélek is nektek a személyes élményeimről az adott országgal kapcsolatban, hiszen a legtöbbjükben jártam már, és ezek az emlékek inspirálnak az adott város hangulatának kialakításában. Valamint az adott épületcsomagról is elmondom a tapasztalataimat, hogyan érdemes vele építkezni, mik az erősségei, mik a gyengeségei, illetve mire figyeljetek, ha ti is használni szeretnétek. A videó végén pedig egy rövid szempontrendszer alapján értékelem is az adott region packs-et, legyen szó esztétikáról, funkcionalitásról, vagy éppen a kreatív szabadságról. Tehát ha érdekel, hogyan néz ki adott stílusban felépített város a Cities Skylines 2-ben, és közben szeretnél tippeket is kapni a játékhoz, valamint egy kis utazó sztorit is hallani, akkor tarts velem ebben a sorozatban is, akár most először, akár később kapcsolódsz be. Ez az Andrew City Life hétfői, nyári Cities Skylines 2 külön kiadása. Már is kezdünk! Mielőtt belevágunk az építkezésbe, pár szót a játékmenetről és a beállításokról, hogy tudjátok, milyen alapokra épül ez a sorozat. A játékot easy fokozaton játszom, mivel itt most nem a pénzügyi kihívásokra, nem a túlélésre vagy a költségoptimalizálásra helyezem a hangsúlyt, hanem az esztétikus, valamint stílusos városépítésre. A városokat valós térképeken kezdem el építeni, olyan helyszíneken, amelyek a való életben is léteznek, így az úthálózat már részben előre adott. Ez nem csak inspirál, hanem segít is abban, hogy valósághű településszerkezetet hozzunk létre. A mai epizódban a Loire völgyében járunk, ahol a város a Sol Marine nevet kapta. Tudom, a név inkább tengerpartiasan hangzik, de szándékosan választottam ezt, egyfajta fantázia névként, hogy a folyó és a tengeri hangulat egyszerre legyen jelen. Egy-egy ilyen városépítéskor 1,5-2 órát játszottam, és ezeknek a játékmeneteknek a legizgalmasabb, leglátványosabb mozzanatait fogjátok látni a videóban, így most nem egyetlen hosszú gameplayt, hanem egyfajta összefoglalót fogtok látni az adott város építéséről. A városépítés korai szakaszában pedig mesélnék kicsit arról, hogy miért pont a francia stílust választottam mára, hogy kik is azok a franciák, legalábbis az én tapasztalataim szerint. Fontos, hogy amit mondok, az semmi előítélet, mindössze saját élményeken alapul, nem általánosítás, tehát én így látom a franciákat, lehet, hogy te éppen máshogyan fogod látni, hogyha szeretnél megerősíteni, vagy cáfolni a véleményemben, akkor nyugodtan írd meg kommentben. Magam eddig kétszer jártam Franciaországban, először 2017-ben Párizsban, majd 2019-ben a francia Rivierán töltöttem el pár felejthetetlen napot, mind a kétszer vagy olyan emberhez mentem, aki ott lakott, de nem volt francia, vagy olyan emberhez, aki francia volt, és ha a franciákra kellene gondolnom, 3 szó ugrik be rögtön: büszkeség, elegancia és egyfajta nagyon erős lokálpatriotizmus. Ami rögtön feltűnt, a kultúra és a művészet szinte mindenhol jelen van. Franciaország nélkül teljesen más lenne az, amit ma európai építészetként ismerünk. A 18-19. században szinte mindenki francia módra akart építkezni, még a távoli Oroszország is. És ott van Párizs, ami olyan várossá vált, mint Velence. Egy etalon, egy hivatkozási alap. Gondoljunk csak Bukarestre, amit nem véletlenül hívtak Kelet-Párizsának. De még itthon Magyarországon is volt a párizsi nagyáruház, illetve a párizsi felvágott is. Igen, ezt nem azért hívták Párizsinak, mert hogy bármi köze lett volna a franciákhoz, bár a franciáknak van hasonló, szintén
összevágott, összeállított termékük, de a magyar párizsik azért többségében tisztelet a kivételnek gyenge minőségűek, azonban pontosan a marketing miatt, mert hogy a 19. század második felében gyakorlatilag mindent, amire rá akarták húzni, hogy értékes, vagy el akarták azt fedni, hogy nem annyira értékes, azt a párizsi névvel illették. Ekkoriban körülbelül olyan volt a párizsi brand, mint majd a 20. században a New York-i lesz. A francia embereken látszik, hogy büszkék a kultúrájukra, figyelnek a részletekre, sokukban pedig valami erőteljes művészi érzékenység is megfigyelhető. Érdekes volt látni azt is, hogy több francia ismerősöm például az Instagramon nem saját magáról posztol képeket, hanem sokkal inkább csendéleteket, tájakat, épületeket fog megosztani, akár egyedi beállításban, akár valamilyen egyedi filterrel. Van bennük tehát egyfajta szemlélődő esztétikai hozzáállás, legalábbis én így figyeltem meg. És amit külön kiemelnék, az a fajta lokálpatriotizmus, ami nem csak a nemzeti identitásra, hanem a mindennapi életre is kihat, gyakorlatilag mindenre. Például külön francia szavuk van a számítógépre, ami nem minden nyelvre igaz, ők például úgy hívják, hogy le ordinateur, ami természetesen, bár ez a francia nyelvben nem mindig, magától értetődő, itt hímnemű szó lesz. Illetve az esportos szlengből is nagyon sok kifejezést visszafordítottak franciára. El tudjuk képzelni, egy nemzetközi környezetből franciásítunk vissza kifejezéseket. Ez azt mutatja, hogy nem hagyják el annyira az anyanyelvüket, sőt általában az országot sem, hiszen egy francia ember gyakran a saját hazájában nyaral, és igazából miért is ne tenné ezt? Hiszen ha síelni akar, akkor ott vannak az Alpok, ha pedig tengerpartra vágyik, ott a Riviera. Nagyon kevés ország van, talán csak éppen Franciaország, amely ilyen természeti és kulturális adottságokkal rendelkezik egyszerre az európai kontinensen. Szóljunk akkor pár szót a francia épületcsomagról is, amit most ebben a városban használok. Előjáróban fontos elmondanom, hogy a csomag nem tartalmaz alacsony beépítésű lakóépületeket, vagyis low density rezidentálokat, ezért az építkezés kezdeti szakaszában az első két szinten érdemes vagy az európai alapcsomagból, vagy a tengerparti kis házakból választani. Utóbbiak stílusban jól illeszkednek a francia csomag elegáns városi megjelenéséhez, főleg ha valami romantikusabb, óvárosias hangulatra törekszünk. Hasonlóan fontos megjegyeznem, hogy a csomagban nincsenek kisebb boltok, vagy kiskereskedelmi épületek sem, tehát ha szeretnénk a lakónegyedek mellé pár pékséget, kávézót, kisboltot elhelyezni, akkor érdemes nem az európai alapkereskedelmi zónát választani, hanem például a kelet-európai épületeket. Ezeknek a visszafogott, mégis színpompás volta, vizuálisan fel tudja dobni a sok világos színű francia lakóépület, olykor bizony egyhangúságát is, és egy kis kontrasztot tud teremteni, illetve változatosságot tud vinni az utcaképbe. A francia épületcsomag 2024. október 28-án jelent meg a City Skylines 2 Region Packs sorozat első tagjaként, és mint minden más Region Packs-es tartalom, ez is ingyenesen letölthető. A készítők célja az volt, hogy olyan építészeti stílust hozzanak be a játékba, amely Párizs ikonikus megjelenését tükrözi. Hasonlóan más Region Packs-es csomagokhoz itt nem a játék fejlesztői, hanem a közösség legismertebb modkészítői dolgoztak rajta. Remélem, hogy jól is fogom kiejteni a nevüket: Gezé, Grüni, Journeyable és Revo. Ők a City Skylines első részéből lehetnek mind-mind ismerősek, ahol éveken keresztül meghatározó szerepük volt a modern közösségben. Gezé például számos párizsi stílusú épületet készített, Revo pedig ikonikus középületek és közlekedési elemek moddere is volt. Journeyable és Grüni szintén sokat tettek hozzá az egyedi városstílusokhoz, így ez a csomag tulajdonképpen egy rajongókból lett fejlesztő kollekciója, ami különösen izgalmassá teszi a City Skylines Region Packs-et.
Nézzük a csomagnak a tartalmát, mindenekelőtt vannak benne szolgáltató épületek, például egyedi víztorony vagy kisméretű trafóállomás, amelyeket nem csak a francia városokban, hanem más városokban is eredményesen tudunk alkalmazni, különböző signature buildingek, így például a francia stílusú városháza, illetve, amit jelenleg is építek, a zónázható épülettípusok, ezek sorrendben különböző sorházak, közepes sűrűségű lakóépületek, vegyes lakóövezetek, vagyis mixed residentálok, az alacsony jövedelműeknek bérlakások, valamint, hogyha sikerül a 10. szintet is elérni, akkor a nagy sűrűségű irodaházak, amelyek azonban inkább a kicsi, illetve közepes irodaházakra fognak hajazni. Ettől függetlenül eléggé jól néznek ki. Most ez csak az épületcsomagnak egy felsorolása volt, de amint elérjük majd a különböző épületeket, így a medium rezidentálokat a 3. szinten, a mix rezidentálokat az 5. szinten, és így tovább, akkor konkrétan mondani is fogom, hogy most éppen melyik épülettípust látjátok. A francia épületcsomag kb. 3,6 GB méretű, és szerintem egy elegáns, jól összeállított kiegészítő, amely nem csak a francia stílusú városokhoz ideális, hanem más városrészekbe is beilleszthető, hogyha a funkcionális épületeket nézzük. Azonban, hogyha már a zónázott épületeket nézzük, akkor talán kevésbé illeszkedik bele az egyéb típusú városokba, ezt azért érdemes tudni, amikor francia épületekkel kezdünk dolgozni, hogy a fehér szín, illetve az egyedi megjelenés miatt ez leginkább a francia típusú városban fog érvényesülni. A francia épületek elrendezése, tetőformája és tömbszerkezete miatt pedig nagyobb odafigyelést igényel, az utcaképek kialakítása, a szolgáltatások elhelyezése, vagy éppen a térhasználat megfelelő tervezése. Szóval, ha valaki most kezdi a játékot, akkor érdemes kis lépésekben kipróbálni, nem egy egész város rögtön erre építeni, hanem akár csak egy kerületet fogsz átalakítani, vagy akár csak egyetlen egy épületblokkot tervezel meg francia stílusban. Így kis lépésekben sokkal jobban tud működni, mint hogyha rögtön azonnal francia várost kezdesz el tervezni. A francia épületekről általánosan érdemes tudni, hogy úgynevezett wall-to-wall buildingek, vagyis faltól falig épülő épületek, wall-to-wall buildingeknek a közös jellemzője, hogy ezeket nem érdemes elszeparálni, kivétel a francia épületcsomagban a low wealth residential buildingek, mert ezek teljesen másképpen fognak viselkedni, majd ezeket is meg fogom mutatni, de a többit, különösen a sorházakat, illetve a medium residential épületeket, valamint a nagy iroda épületeket sem érdemes egymástól elszeparálni, hanem jobban járunk, hogyha tömbbe, illetve egymás mellé rakjuk le őket. Vagy úgy sorban, ahogyan már a korábbiakban ebben a videóban is láthattátok, vagy akár úgy, hogy négyzet alakú parcellákban gondolkodva, vagy téglalap alakú parcellákban rakjuk le ezeket úgy, hogy az épületek minél jobban kitöltsék a zónákat. Ezt egyébként majd a német résznél jobban ki fogom fejteni, illetve jobban meg fogom mutatni, ami majd a következő héten lesz. Ami még egy izgalmas kérdés, hogy milyen épületekkel működnek jól a francia épületek, hiszen azért nem csak önmagukkal működnek jól, hanem vannak más stílusok is, amelyek jól passzolnak hozzájuk. Nos, ezekhez a fehér színű épületekhez szerintem vagy a német stílusú épületek azok, amelyek jól illeszkednek, mert méretükben, illetve színvilágukban is hasonlóak, vagy
a Mediterranean Heritage fizetős kiegészítő épületei azok, amik jól passzinthatóak hozzá, nem véletlenül, hiszen Franciaországnak egy része is mediterrán vidék, tehát hogyha például mondjuk egy Marseille vagy Toulon típusú város szeretnél építeni, akkor bátran használd vegyesen a francia épületekkel a Mediterranean Heritage épületeket. Hogyha két francia típusú épület között kéne különbséget tenni a két francia típusú rezidentál között, jelesül a sorházak, illetve az alap medium rezidentálok között, akkor ezekről azt lehet elmondani, hogy a sorházak azok nagyon fehérek, lényegében a tiszta fehér vonalat fogják képviselni, míg a medium rezidentáloknál már megjelenik a piros tető, illetve valamilyen fajta színezés, éppen ezért ezek már jobban beilleszthetőek más típusú városokba is. Természetesen lehet kísérletezni, tehát lehet megpróbálni mondjuk angol típusú épületekkel összevegyíteni, vagy akár amerikai típusúakkal is. Nekem ez az, ami bevált, hogy Mediterranean Heritage épületekkel, illetve esetleg német típusú épületekkel fogom ezeket az épületeket kombózni. Itt ezt utóbbit most nem fogjátok látni, de például egyik városomban, Center Hillben megcsináltam, és nagyon jól működött, illetve amivel még jól tud működni, szintén fizetős kiegészítő az Urban Promenade, mixed rezidentálok, amikkel a francia típusú épületek jól tudnak működni. De még egyszer mondom, hogy gyakorlatilag ez csak egy olyan általános recept, mint hogy például a körömpörkölthöz krumplit adunk, vagy a rántott camemberthez áfonyalekvárt adunk. Én egyébként a sima rántott sajtot is megeszem akármilyen lekvárral, és nagyon szeretem is, de ez nem feltétlen tükrözi mindenkinek az ízlését. És hogyha már a kajáknál tartunk, a harcsapaprikás túrós csuszával, az például abszolút nem az én világom, sokkal jobban szeretem valami alaptésztával vagy galuskával. Most már a 4. szinten vagyunk, és eljött az ideje annak, hogy irodákat építsünk. Sajnos a francia épületcsomagban csak a nagyméretű irodák találhatóak meg, és ezek csak 10. szinttől kezdve elérhetőek, tehát itt két megoldás van, vagy úgynevezett unlock all módban játszol, amikor már minden épület kezdettől fogva elérhető, vagy megpróbálod az irodákat minél jobban elszeparálni a francia stílusú városrésztől. Én itt most ez utóbbi megoldást választottam, egészen egyszerűen azért, mert az irodaépületek, ezek a low density office-ok inkább nemzetközi stílust képviselnek, nemzetközi megjelenést, ugye itt nincsen külön európai és amerikai stílusú megjelenés sem, és ezek inkább mondjuk ki rombolnák a francia városnak az összhangját. Akik most kezdenek francia várost építeni, azoknál éppen ezért inkább az unlock all mód használatát ajánlom, pontosan úgy, mint ahogyan például én építkezek King's Cross városában. Természetesen az unlock all-nak is megvannak a maga veszélyei, illetve hátrányai, hogyha erre kíváncsi vagy, akkor nézd meg a King's Cross sorozatot, mert ott láthatod, hogy ezzel milyen problémák lehetnek. Közben nekem itt nem tetszett ez a sok fehér épület, úgyhogy ezt a sort most le is bontottam. Alapvetően ez az egész gameplay, mivel ilyenfajta gameplayt, hogy egy várost építek föl tematikusan, és csak egyetlen egy részem van rá, ilyen rapid módon még nem csináltam, úgyhogy itt az elején elég sok mindent átépítettem, újra gondoltam, leromboltam, de gondoltam ezeket is megmutatom nektek. Itt például most már az első francia medium rezidentálokat építem, illetve elkezdtem a low wealth
rezidentálokat is felépíteni. A low-wealth rezidentálokról ugye tudható, hogy ezeket már nagyméretű épületeknek számítja a játék, tehát high density rezidentálnak, de gyakorlatilag csak a high density rezidentálnak az előszobája, mert ezek az alacsony jövedelműek számára fenntartott bérházak. Na most, ugye mivel mondtam a videó elején, hogy a franciákat az előkelőség és a stílus, illetve az elegancia jellemzi, hát ez a bérházak esetében sincsen, másképpen meg nem mondanád ezekről a sárga színű épületekről, hogy itt alacsony jövedelműek laknak. Az is igaz, hogy ezzel a full sárga megjelenéssel, most itt a sötétben tudom megmutatni a felépült bérházakat, kicsit elütnek a többi francia épülettől, viszont hogyha ügyeskedünk, akkor nagyon jó mintákat lehet létrehozni, tehát például egymással szemben lehet fordítani ezeket a bérházakat. Itt én most még egy ilyen rapid építkezésben voltam, úgyhogy ez nem sikerült, de régebbiekben Flora városában már ezt meg tudtam alkotni, illetve különböző formájuk van ezeknek az épületeknek, tehát van amelyik T alakú, van amelyik U alakú, illetve van ez az L alakú épület is. Szerintem az összes low wealth residentál közül talán a legizgalmasabb, ha néznek ki ezek az épületek. Ezeknél a bérházaknál viszont arra érdemes figyelni, mivel nagy méretűek, ezért érdemes őket vagy ilyen csoportban megépíteni, mint ezt itt láthatjátok, vagy teljesen elszeparálni őket, vagy valamilyen formába rendezgetni. A Move It mód elég sokat tud segíteni abban, hogy a megfelelő módon lehessen ezeket beforgatni, mert hát sajnos a City Skylines 2 játék még nincsen olyan állapotban, hogy úgy zónázhassuk be az épületeket, ahogyan akarjuk. Némi trükközést persze be lehet vetni a különböző gyalogutak segítségével, de azért ez sem mindenható csodagyógyszer, és ez sem mindenhol működik feltétlenül, tehát itt majd a készítőknek kell ezt egy patch-el orvosolni a későbbiekben. Beszéljünk akkor egy kicsit az úthálózatról, vagyis hogy milyen típusú úthálózatot érdemes a francia város esetében alkalmazni, illetve kialakítani. Természetesen a legkönnyebb az lenne, hogyha saktáblaszerű utakat építenénk, de a saktáblaszerű elrendezés az alapvetően az amerikai típusú városokra jellemző, amelyeket úgy alakítottak ki, hogy elsősorban autós városok legyenek, ne a tömegközlekedés érvényesüljön. Viszont, mivel wall-to-wall buildingekről van szó a francia épületek esetében, ezért nem lehet nagyon gírbe-gúrba sem az úthálózat, tehát meg kell találni a kettő között valahol a kompromisszumot, hogy azt mondom, hogy nem teljesen saktáblaszerű, de nem is alkalmazok tömegesen körbe utakat, inkább azt mondom, hogy rámegyek a ferde utakra, illetve wall-to-wall buildingek esetében az a jó, hogyha az épület minél jobban ki tudja tölteni az adott zónát. Ez szintén a saktábla-szerű elrendezéssel oldható meg a leginkább, de például mondjuk ebben a városban nem is igazán lehetne saktábla-szerű elrendezést alkalmazni, hiszen a főbb utak már előre adottak, tehát itt nehezebb lenne ezt kialakítani, éppen ezért ezzel a ferde megoldással élek. És megpróbálom ezeket lehatárolni különböző gyalogutakkal is, hogy a walkability-t, vagyis az átjárhatóságot növeljem. Egyébként még a City Skylines 1-es korszakomból emlékszem rá, amikor tömegesen néztem olyan youtuberek által készített videókat,
akik várostervezők is voltak egyben. Itt például Imperátor mellett Sembur nevét említhetném meg. Ez az ausztrál srác hosszú évekig csodálatos városokat alkotott, most már talán nem aktív youtuber, de ő mondta, és erre tisztán emlékszem, hogyha szeretnél valódi, realisztikus város tervezni, akkor menjél fel a Google Maps-re, és nézd meg annak a városnak a térképét, hogyan néz ki az úthálózat, hogyan vannak az elrendezések, és onnét érdemes inspirálódni. Ez azért többé-kevésbé működni szokott, de nem biztos, hogy arra van nekünk időnk, hogy mondjuk órákon keresztül egy Google Maps-et bámuljunk, bár azért ez abban az esetben különösen hasznos lehet, hogyha mondjuk van egy olyan város, amelyben nagy valószínűséggel nem fogsz eljutni, vagy nagyon nehéz lenne eljutni, mondjuk egy Fülöp-szigeteki várost akarsz létrehozni, akkor lehet, hogy érdemes tüzetesebben megnézni, hogy mondjuk Jakarta térképe az hogyan néz ki. Egyébként, mivel nagyon jól letölthető épületcsomagok vannak most már, amit nem a City Skylines úgymond hivatalos modderei készítettek, hanem mások, így gondolkodom rajta, hogy majd a nyári szünet után indítunk egy új sorozatot, ahol most mondok valamit, mert még nem néztem meg egyáltalán ezeket a csomagokat, de például engem egy latin-amerikai, brazil típusú város kifejezetten érdekelne, de csak akkor, hogyha tudok benne favellákat is építeni. De még az is lehet, könnyen elképzelhető, hogy mondjuk találok 4 darab jó épületcsomagot, és akkor szavazásra bocsájtom, hogy akkor milyen típusú várost szeretnétek, és ahogyan a többség dönt, most már szerencsére jó sokan vagyunk, mert már közel 900 feliratkozó van, amit innét is nagyon köszönök, és öles léptekkel haladunk az 1000 felé, ami azt jelenti, hogy a csatorna föl fog kerülni a YouTube-nak a térképére, úgyhogy ha neked is tetszenek az ilyen típusú városépítős videók, akkor kérlek, dobj egy feliratkozást a csatornára. Köszönöm szépen, szóval elképzelhető, hogy akkor majd erről lesz egy szavazás, és akkor ahogyan a többség dönt, olyan típusú várossal fogjuk folytatni az őszi időszakban. Nézzük akkor a francia típusú mixed rezidentálokat, ezeket láthatjátok most a képernyőn. Alapvetően ezek nagyon hasonlóak a francia típusú medium rezidentálokhoz, csak talán egy picikét magasabbak, illetve még változatosabb színekkel rendelkeznek. Itt a sárga és a téglapiros színt emelném ki, tehát a többi épületet érdemes ehhez választani, úgyhogy természetesen a francia stílusú épületek minél jobban érvényesülni tudjanak a városban. Itt látható a hátsó sorban, hogy az Urban Promenades-es épületek milyen szépen illeszkednek a francia stílusú épületekhez. A sorházakkal kapcsolatosan még annyit jegyeznék meg, hogy túlzott alkalmazásuk monotonnak hathat, itt én is elkövettem ezt a hibát, tehát érdemes lehet akkor valamivel feloldani, viszont az egy nagy pluszpont, hogy sorházak vannak a csomagban, mert ez nem sok Region Packs-es tartalomról mondható el, és a sorházak nagyon jók lehetnek arra is, hogyha például két nagyobb épület között kitöltést szeretnél alkalmazni, tehát ilyen fajta kitöltő funkciót is el tudnak látni. Ahogyan magasabb szintre lépnek a sorházak, azért valamennyire megjelenik a színezettség is, most itt például lehet látni a különböző kapuknál és boltíveknél, illetve az ablakoknál is, hogy már ezek beszínesedtek.
minden csomagnak, így a francia épületcsomagnak is megvan a saját kis égköve, nos ez szerintem a francia típusú víztorony, amely fehér színével és kecses formájával igazi dísze lehet a városunknak, megjegyezve, hogy a City Skylines 2 azért kevésbé támogatja a víztornyok építését, ezek jóval drágábbak, mint a City Skylines 1-ben, viszont megfelelő kiegészítéssel, akár turista látványosságként is használhatóak. Illetve érdemes még sok más francia középületet is megemlíteni, amelyek bármely más városban is jól használhatóak. Most itt ezeket nem mind építettem meg, de a teljesség igénye nélkül azért felsorolom, hogy mi az, ami szerintem jól használható, nem csak a francia típusú városokban, hanem más városokban is. Tehát ilyen lehet a francia transformátorállomás, amely kisebb és jobban néz ki, mint a normál társa. Ilyen lehet a francia vasútállomás, amely impozáns megjelenésével akár főpályaudvarként is alkalmazható, illetve ilyen lehet a francia krematórium is, amely kifejezetten kicsi helyen elfér, így akár sokat is le lehet belőle tenni egyszerre, hogyha esetleg mondjuk halálozási hullám érintené a várost. Nézzük akkor a csomagnak az összesített értékelését. Most én itt ezt nem úgy fogom csinálni, hogy egyetlen pontszámot fogok neki adni 10-ből, és egyelőre még nem is fogok pontozni, mert majd a különböző szempontok alapján a különböző csomagokat egymáshoz fogom viszonyítani, éppen ezért szeretném, hogyha mind a 8 rész lemenne ebből a sorozatból, bezárólag az utolsó résszel, ami majd az észak-kelet, USA lesz, és akkor fogom tudni majd egymáshoz viszonyítani különböző szempontok alapján ezeket az épület csomagokat. Az értékelés a következőképpen néz ki, tehát 6 szempont alapján vizsgáltam meg ezeket az épület csomagokat, mégpedig változatosság, integrálhatóság, jártasság, esztétikum, idő és térbeli sokféleség, valamint egyediség. Ezeket most el fogom mondani, hogy mit jelentenek, de egyelőre még csak annyit fogok mondani, hogy ez gyengének, közepesnek vagy jónak, esetleg kiemelkedőnek tekintem-e, és a végső pontszám, ami majd egymáshoz fogja viszonyítani a különböző csomagokat, majd akkor fog kialakulni, amikor mind a 8 rész lement, tehát az a terv, hogy a nyár végén egy nagy összefoglaló videóban megnézzük ezeknek a csomagoknak az egymáshoz viszonyított jellemzőit is. Nyilván ez egy szubjektív pontozás, de miután 6 féle szempontot állapítok meg, ezért talán mégiscsak valamivel objektívebb, meg pártatlanabb tud lenni, mint hogyha csak egy pontszámot adnék rá a 10-ből. Nézzük akkor most a különböző szempontokat rövid magyarázattal, illetve egy előzetes értékeléssel. Az első szempont tehát a változatosság. A változatosság az azt fogja jelenteni, hogy hányféle épület típus jelenik meg. Nyilvánvalóan itt azok az épületcsomagok tudnak majd magasabb pontszámot, illetve jó értékelést kapni, ahol például olyan típusú épületek is megjelennek, mint a low density, rezidentálok, vagy akár az irodák. A francia épületcsomag ebben a tekintetben a közepes minősítést éri el nálam, hiszen 5 különböző zónázott épülettípust tartalmaz. Ezek nagyobb része medium rezidentál, de javít a csomagnak a helyzetén az, hogy low wealth rezidentálok is vannak benne, illetve itt vannak még a nagyméretű irodák, amelyek viszont inkább kisméretű irodáknak néznek
ki. Erről a korábbiakban már beszéltünk, viszont azért ezeket nehéz kioldani, mert ehhez 10. szintig kéne játszani. A következő szempont az integrálhatóság, vagyis mennyire lehet összepárosítani másfajta épületekkel, mennyire számítanak ezek egyedinek, mennyire tud besimulni másfajta városi környezetbe. Itt ebből a szempontból azt tudom mondani, hogy a francia épületcsomag az egyik legnehezebben integrálható szerintem másfajta épület típusokhoz, tehát itt egyértelműen a gyenge minősítést adtam neki. A következő a jártasság, vagyis hogy mennyire kell neked úgymond profi várostervezőnek lenni, vagy mondjuk inkább azt, hogy gyakorlott várostervezőnek lenni, hogy ezeket az épületeket jól tud építeni, illetve szép város tudjál belőle építeni. Szerintem ehhez azért kell bőven gyakorolni, hogy itt szép várost lehessen tervezni, tehát a jártasság szempontjából is inkább majd egy alacsonyabb pontszámot fogok adni. Ami viszont egyértelműen magas pontszámot, illetve jó minősítést fog kapni, ez az esztétikum, nyilván ez a legszubjektívebb szempont, de azt gondolom, hogy az esztétikum szempontjából nem lehet panasz ezekre az épületekre, nagyon szép megjelenésük van, nagyon szépen kidolgozottak, és egészen egyszerűen jó rájuk nézni. Az 5. szempont az idő- és térbeli sokféleség. Ez azt fogja jelenteni, hogy az adott épületcsomag mekkora korszakból merít, illetve mekkora térből merít. Tehát például a francia épületcsomag esetében csak a párizsi épületek fognak megjelenni, nem találunk mondjuk dél-francia épületeket, de ez nem minden épületcsomag esetében lesz így, tehát van, ahol másfajta városok is meg fognak jelenni majd az adott épületcsomagban. Az időt tekintve kicsikét jobb a helyzet. Egyrésztről megjelennek a 19. századi palota-szerű épületek, amelyeket gyakorlatilag a fél Európa le is másolt, másrésztről pedig a kora 20. századi épületek is a low wealth rezidentálok formájában. Így azt lehet mondani, hogy nagyjából olyan 80-100 évet átfog ez a francia épületcsomag. És ennek megfelelően, tehát az idő- és térbeli sokféleség is egy közepes pontszámot fog kapni. És az utolsó szempont az egyediség, ez már nem a zónázott épületekre vonatkozik elsősorban, hanem a különböző középületekre, illetve a signature buildingekre. Itt azt gondolom, hogy nem lehet panasz, hiszen a francia épületcsomag egyaránt tartalmaz rendőrséget, tűzoltóságot, többfajta szintű iskolát, víztornyot, transformátorállomást, vasútállomást, és még sorolhatnánk ezeket, illetve van egy-két jól használható signature building, például egy nagyon egyedi kávézó is, úgyhogy ebből a szempontból mindenképpen majd jó pontszámot fogok adni. Ez lenne tehát akkor a francia csomagnak az értékelése, és akkor a továbbiakban minden egyes rész végén értékelni is fogom az épületcsomagot, és a nyár végére ki fog alakulni ebből majd egy rangsor, amit majd egy külön videóban meg is fogok mutatni, hogy hogyan végeztek az egyes épületcsomagok a különböző szempontok alapján, és így akkor talán neked is tudok segíteni, hogy melyik épületcsomagot érdemes letölteni, hogyha éppen változatos várost akarsz, vagy éppen olyan város szeretnél, ahol az idő- és térbeli sokféleség jelenik meg. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót, ez volt a City Skylines 2 nyári különkiadásának első része a francia típusú város bemutatásával. A következő héten megyünk tovább, időrendi sorrendben a német típusú város következik. Hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelez,
Valamint azt is köszönöm, hogyha ennek a videónak a megosztásával segíted a munkámat, illetve azt is, hogy elérjük az 1000 feliratkozót, ami a csatorna életében egy első és igazán nagy mérföldkőnek fog számítani. Mindenkinek kellemes napot kívánok, jó nyaralást, pihenést, feltöltődést, hogyha éppen már ott tartotok, és akkor találkozunk a következő videóban. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!